mintha pásztor tűz ég őszi éjszakákon, messziről lobogva tenger pusztaságon. Toldi Miklós képe úgy lobog fel nékem, majd 9-10 ember öltő régiségben. Rémlik, mintha látnám termetes növését, pusztító csatában szálfa öklelését, hallanám dübörgő hangjait szavának, kit ma képzelnétek Isten haragjának. Ez volt ám az ember, ha kellett a gáton, nem terem a párja 7 országon, ha most feltámadna, s eljönne közétek. Minden dolgát szemfényvesztésnek hinnétek. 3 sem bírnátok súlyos buzogányát, paritja köveit, öklelő kopjáját, elhűlnétek, látva a rettenetes pajzsát, és kit a csizmáján viselt sarkantyúját.